Nyomjuk, kezdjük el a játékot. Innen az első kérdés. Hol adják át minden évben a Nobel békedíjat? Kívánok ide járni! Elindult a rajt! Gyerünk, nyomjál! Nyomjál, nyomjál, nyomjál! Melyik film kezdődik most? Mit csinálsz, Csicsoli? A szívecskék kezdik a viccmesélést. Figyelj! Apa, miért mondják azt, hogy mi kínaiak egyformák vagyunk? Apád a másik oldalon.